Na sziasztok srácok, üdvözlök mindenkit, és most végre eljött ez a nap, amikor megjelent Steamen a Devil May Cry HD Collection. Ugye ebben benne van az első három rész felújított grafikával, 60 FPS-sel, közben elindul a intro, nem baj, bejövünk a menübe. Úgyhogy én nem is gondoltam volna, hogy ez a nap el fog jönni valamikor, hogy ugye minden emulátor, meg minden nélkül az első két részt lehet játszani PC-n. Én ugye a harmadik részt játszottam annó, annak idején billentyűzettel, viszont förtelmes volt a PC-port, úgyhogy nem is vittem végig. A négyet azt végigvittem, meg ugye a fiatal Dante-vel ugye a DMC-t. De most viszont elkezdjük a Devil May Cry első részét, megnézzük, hogy milyen volt annó annak idén, és most milyen lett, hogy felújították a játékot. Na, elvileg a minden király volt ugye az átváltással, mert van a HD Collectionnek egy menüje, és a menüben, hogy kiválasztod, hogy melyik játékot szeretnéd játszani, ő letálcázza tulajdonképpen a játékot, és elindítja az első, másik, vagy éppen a harmadik rész, attól függ, hogy ugye melyiket választottad ki. Izgatott vagyok nagyon. Na akkor megnézzük a beállításokat, hogy milyen beállítások vannak az első résznél. Felirat be van kapcsolva, az kell. Monitor tuning. Ja, ez csak a fényerő. Aha, és nem lehet hangerőt állítani, meg esetleg a zenét kikapcsolni, meg ilyenek. Jó, YouTube copyright, gyere. Na, new game. Na, akkor nézzük is meg. Igen, és nagy valószínűséggel végig fogom játszani most így az összes, de tényleg az összes Devil May Cry-t, ami eddig kijött. Two millenniums ago, there was a war between the human world and the other, the underworld. But somebody from the underworld woke up to justice and stood up against this legion alone. His name was Sparta. Later, he quietly reigned the human world and continued to preserve harmony until his death. He became a legend, the legendary Dark Knight, Sparta. Ráz a hideg. Igen, úgy látom, hogy a videókhoz nem nyúltak hozzá, az még mindig a régi. Atompixel, nem baj. Te ki vagy? Ez nem a Trish. Nem tudom. Majd kiderül úgyis. És így néz ki a játék, srácok. Ah, így kell bejönni. Kopoghattál is volna. Well, well, what do we have here? Nature calls? It's in the back. Most már mutatkozzál be, ha már ilyen igényesen betörted az ajtómat. Almost. I only take special jobs, if you know what I mean. You're the man who lost a mother and a brother to evil 20 years ago. The son of the legendary Dark Knight Sparta, Mr. Dante. Mr. Dante. Well, the way I figure it, in this business a lot of your kind comes around. And if I kill each one that comes, eventually I should hit the jackpot sooner or later. In that case, you should be used to this sort of thing. Hoppá! Ez az jó kis rockzene, ez hiányzott már nekem. Még hozzám vágja a motorját, figyeld meg. Time to go to work, guys. Hoppá! Itt nekem egy kard kiáll belőlem, egy 3 méteres. Igen. You were the first one to know about my vengeance. Looks like I'm getting closer.
De ha ennyire immunisak vagyunk a kardra, akkor a játék közben miért tudnak megölni vele? It seems that way, but I'm not your enemy. My name is Trish. De, Trish. I came here to see. Akkor jól tudtam. To put an end to the underworld. Menő a napszemcsid. Mi? Igen? Mundus. Yes. His powers were sealed by Sparta. He's attempting to gain control of the human world once again. He has been preparing to open the gate on Malay Island. Fura, hogy ezek a cinematikok ennyire pixelesek, ugye? Ezt nem újították fel. Na mindegy. Kop, kop, megjöttem. Én legalább kopogok. Igen. The castle is above this cliff. Come on, let's go. A Steam befejezte a letöltést. Devil May Cry HD Collection Wallpaper. Na nézzük, mivel mit csinálunk. Ezzel ugrunk az A-val. A B-vel nem tudom, mit csinálunk, az nem csinál semmit. Y-nal kardozunk, akkor úgy tudunk lőni, hogy nyomjuk az RB-t. Tehát felveszük a tüzelőállást, és így tudunk lőni. Jó. És a B-vel is lövünk. Jó. Akkor megvan, mivel mit csinálunk. Itt van egy ilyen yellow orb. Igen. Ez fontos lesz, mert hogyha meghalunk, már pedig meg fogunk halni, akkor nem kell újra kezdenünk az egész pályát, hanem onnan tudjuk folytatni, ahol meghaltunk. Illetve elvileg van egy másik nehézségi szint, ahol nem onnan folytatod, hanem az utolsó ellenőrző ponttal. És nem kell újra kezdeni a játékot. Most nem tudom, hogy alapból ez melyik. Na. Első küldetés. Indítsuk el. Jó, így visszazárodik, úgyhogy semmi rés nincs ott. És akkor itt az első pálya. Bejöttünk a kastélyba. Jól van. Merre megyünk innen tovább? Itt van egy piros orbi. Azt mondja, hogy ezek kellenek ahhoz, hogy ki tudjuk nyitni a valamelyik ajtót. Oké. Okay. Melyik az? Uha. Igen, Devil May Cry-nak volt egy érdekes kameranézet, és valószínűleg az az ajtó, igen. Az ajtó lesz olyan, amit ki kell majd nyitnunk az orbok segítségével, ezt gondolom zárva van. Rusty Key. Kell hozzá a Rusty Key. Jól van, na várjál. Itt is van egy orb. Szét kell nézni. Orbok után. De nem. Jó, hát szerintem a földszintet azt kimaxoltuk, menjünk akkor egy picit feljebb. Balra, hogy elnézem, nem fogunk elmenni, le van szakadva. Akkor eljövünk erre jobbra. Ott vannak pici kis orbok. De el van torlaszolva az út, úgyhogy másik utat keresünk. És igen, itt lehet elvileg. Menteni? Nem. Nem tudom, hogy ott mit lehet, mindegy, nem foglalkozunk vele. Vagy menteni, vagy majd vásárolni lehet. Na most itt át tudunk ugrani, szerintem nem, mert nagyon messzi van innen. De mondjuk attól még meg lehet próbálni, szerintem. Nem, leugrik. Jó, akkor ott nem megyünk át. Akkor visszamegyünk erre. És szóval érdekes, mert ebben a játékban nem tudom, hogy van-e dodge lehetőség. Aha, az RT-vel lehet csalogatni az embereket. Gyere, come on baby! Oké, okay, ezeket az orbokat itt felszedjük, eljövünk erre. Aztán elmegyünk a másik irányba is, csak előbb elnézünk ide. Aha, itt viszont átugrik, jó. Itt is van egy orbi. Akkor itt leessünk. Igen, igen, igen. Jó. Akkor itt megvannak. Akkor újra az egész, kerülünk egyet. És hát kíváncsi vagyok, hogy milyen ellenfelek lesznek a játékban.
mert eddig még sokkal nem találkoztunk, és ugye Dante meg démon vadász, nem tudom milyen démonok lesznek majd a játékban. Orbi. Igen, a játékhoz egyébként erősen ajánlott a kontroller. És felszedtem mindet, nem? Vagy még van valahol elrejtve? De arról jöttem, akkor csak elnézünk erre is. Igen. Nézzük csak, valahol szól valami klasszikus zene. Ott van olyan kék cucc. Most nem tudom, hogy ide át lehet-e ugrani, én még egyszer-kétszer megpróbálom, hát ha. Nézzük csak. Ez az, át lehet ugrani. És ez a kék, ez mi? Ilyen kékeket kell gyűjteni ahhoz, hogy több legyen az életünk, ha jól láttam. Ha hülyeséget mondok, sorry. És vannak még valahol elrejtve orbok. Mert az az ajtó még nem nyílik. Na, kamera! A kamerával már most látom, hogy nem nagyon leszek kibékülve. Ó, igen, ide kellett jönni. Megvan az összes orb. Oké, akkor tovább tudunk jönni. Ó, értem. Na jó. Hát... Még mielőtt. Ó, még egy kék. Még mielőtt ezek életre kelnének, szétcsapjuk őket. Oké. És akkor elnézünk ide. Kint fúj a szél elég rendesen. Jó. Akkor eljövünk ide felfelé. Ez mondjuk egy picit fura. Aha. Tehát itt valamelyik tuti, hogy fel fog kelni, elő vagy utóbb. Ott fent van egy piros orb, és mutatja is a játék, hogy oda fel kell mennünk. Jó. Oké, egyszer már csak sikerül. Oké. Egy orb. Még egy orb. És akkor itt van valami. Ez mi ez? A Rusty Key! Megvan a kulcs. És ezt tudja, hogy most fel fog kelni. Hoppá! Bizonyám. Jó, hogy többen vagytok. Oké. Jó. Na nézzük akkor. Mi... Hoppá! Ez az. Ja, ezek ilyen zsinórról lógatott bábok. Ó, értem. Ugorj le. Aha. Zsinórról rágatják őket. Oké. Elnézzünk ide is, csak rossz gombot nyomtam véletlenül. Igen. Itt szerintem nem fogunk tovább menni, de azért megnézzük. Valamit be kell helyezni ahhoz, hogy működjön a lift. Létra. Igen, ez egy létra, de nem tudunk felmenni. Jó, akkor ide fölöslegesen jöttem be. És nincs is annál jobb, amikor újra spawnolnak az ellenfelek. Jó, hogy az még fel kell. Jó, most már nem. Gyere, lőd le. És ezek a zöld darabok meg életet töltenek vissza. Tökéletes, úgyis buktam egy keveset. Na akkor menjünk vissza lefelé. Gyerünk, Dante, lefelé. Ez az. Júj! Legalább az ajtón kiengedhetettek volna. Azt szedjük fel gyorsan. Meghalt?
Nem. Most. Oké. Okay. Erre azt is felvesszük. Mindegyiket felvesszük. Ez is kell. Oké. Okay. Igen. Akkor most jövünk ide vissza. És... akkor most tudom kinyitni ezt az ajtót. A Rusty Key-jel. Így van. Húzz onnan. Látjátok, mi van ott fent. Hello. Azok vajon mikor fognak leesni? Ó, igen, ilyen volt a háromban is. És akkor most fogunk menni lefelé. Aha. Jó, jó, jó. Itt is már itt lógnak a bábok. Ez az. Kapd szét őket, kapd szét úgy. Ezeket szedjük fel. Ja, és akkor még kiengednek rám egy jó párat. Hát persze. Erre ezeket itt felvesszük. Még mielőtt bezáródik a kapu. Oké. Okay. Jó. Ez is megvan. Erre ezt is felvesszük, és akkor szétvágjuk ezeket. Szétlőjük. Megvan. Ez az. Jó lesz, jó lesz. És be is zárulnak. Jó. És kérdés az az, hogy ide nem tudtam benézni, hogy itt vajon lehetett-e bent valami. Ennyi. Szerintem ide csak le kellett jönni, megtakarítani a placot, és annyi. Na akkor ez felvisz most minket. És akkor megyünk tovább. Ez ilyen bónusz rész volt. Á, és akkor most jöttek le a többiek. Ez az. Anyádat? Ez az, király. Jól van. Fura, hogy két gombot kell nyomni a lövéshez. Aha, és akkor most mutatja, hogy az az ajtó akkor most már nyitható. És akkor most megyünk mindjárt tovább, csak itt még egy-két tárgyat szeretnék szétzúzni, hogyha lehet. De nem lehet, úgy veszem észre. Ezt is vegyük fel. Úgy, úgy. Jó. És akkor megnézzük ezt. Még az első missionnek. Hát ez király. Jó. Megnézzük, hogy milyen a mentési rendszer. Menteni akarsz? Igen. A mentés sikeres. Oké. Hát, a mentés rendszer az ugyanolyan, mint a többi részben volt. Na. Második pálya. Na, még nem power-up-olunk. Még szerintem annyi orbot nem szedtem fel. Ez az. Jó. Ez király. De feküdj meg. Itt van egy ajtó. Nézzünk csak be. Valami zene. Itt tudunk extra vásárolni. Aha. De nekem most nincsen szükségem semmire. Úgyhogy megyünk tovább. Akkor ide fölöslegesen jöttem be egyelőre. Érdekes, most nem spawnolt újra egyik se. Jól van. Ó, sziasztok! Ó,
Annyira sok kombó még nincs benne. Valószínűleg tartom, hogy később lesz, csak egyelőre még nincs. Ez az. Anyám! Hát is felejtettem, hogy ezek tudnak valamelyik dobálni. Hanyan jöttök még? Figyeld, már fellógattak. Élet. Ne védekezz! Ez az. Van térkép is benne, ami azt mutatja, hogy ide kell jönnöm. Itt egy nő. És van vele egy kard. És hallasz valami hangot. Alastor. Eltűnt a nő, és akkor... Alastor az... Az leszúrt minket. Az nem Dante-nek a kardja. Jó, de ezt már megtanultuk a játék elején, hogy minket így nem tudnak ám leszúrni ilyen egyszerűen. Ó! Oh. Hát az úgy kb. A tarkódat is ketté hasította, hogy úgy átjöttél rajta. Ez az. Milyen tor, csak karddal. Ráza ide, gyerekek! Nagyon ráz! Mennyire epik volt ez már régen, meg most is. Hát ez kegyetlen jó. Ez az. Oké, ez az új kardunk van, villámsebzés. Akkor benézzünk ide. Hello. Itt van valami, amit szét lehet zúzni. Sok anyád. És így villámlik meg minden. Milyen király már. Jó, megyünk akkor erre. Itt semmi. Ott nem tudunk átugrani. Karddal vágni? Nem. Nem, jó. Karddal nem tudjuk átvágni magunkat. Itt valami világít. Igen. Ez egy kulcs. Még egy rusty key. És ez hova lesz jó? Na várjál. Szét kell nézni. Várjál. Oh, shotgun. Van shotgununk. Akkor menjünk csak vissza. Megnézzük, hogy van-e vissza valami érdekes. Esetleg egy olyan ajtó, amit nem vettem észre. Plö, ez. És ehhez is kell a rusty key. Jó, erre ráéreztem. Hello. Na nézzük, avassuk fel a kardunkat. Elég gyorsan szétcsapta. Menj már! Igen, azért ezzel a karddal már vannak kombók.
Ne! Légy szíves, ne! Itt volt zöld. Csak eltűnt. De jó. Azaz! Nyírjátok ki egymást! Ne engem! Ne már! Arról nem volt szó, hogy ez ilyen nehéz. Van egy darab sárga orbunk. Igen, kell. Ez jó lesz. Ja, és akkor az utolsó ellenőrző pont. Aha. Jó. De várjál már, akiket... Ez fura. Azt ott biztos, hogy nem tudom nyitni. Akiket megöltem, azok már nem jönnek vissza többet. Azok nem jönnek vissza többet. Azt biztos, hogy nem lehet kinyitni, menj már innen. Úgy. Anyádat csapdolsd meg. Ott van zöld, kell élet. Ez előbb jól jött volna. Azaz. Most lentre spawnolt. Mert ez az ajtó biztos, hogy még nincs nyitva. És elfogytak. Elfogytak a babúk. Na jól van, ez az egy halál, az nem kellett volna bele, az nagyon csúnya volt. Akkor azt hittem ez az ajtó, de ez nem az. Várjál, tovább jövünk. Ide. Igen. És akkor megnézzük, hogy... Haha, már próbált volna elkapni az ajtó. Legalább kombó közben ne tudnának bántani. Na várjál. Nézzük a kombókat, hogy van egy. Igen. Hogyha kettőt ütök. Itt van valami. De nincsen hozzá meg a tárgy. Ó! Aha, ez nem úgy működik. Ja már... Oké, jó, megvan. Á, ugrás lefelé. Jó, jó. Ez a... Ez egy kulcs. Vagy egy bot. Na most ez hova fog minket visszavezetni? Jaj, tudom. Tudom. Itt vettük fel a shotgunt. Ja, de nem itt van az ajtó, hanem itt. Aha, persze. És ezek a kaszások, vagy mik lejönnek a képről? Igen, a kaszások kijönnek a képből. Jól van. Erre nem számítottam. Jó, hát akkor lövöldözünk egy picit. Ó, ezek nem kaszások, ezek ollóval vannak. A rohadt anyátokat. Húzzunk innen. Én lelövöm őket. Várjál, mert ezek bemennek a falakba. Az viszont adott zöldet, jó. Hú! Jó. Az első rész az méltó a harmadiknak a nehézségi szintjéhez, mert arra emlékszem, hogy a harmadik rész az kegyetlen nehéz volt.
Ezek mik is? Ezek ilyen pókok. Jól van. Azt is lőd már szét. Jól van. Ez így jó. Itt a harmadik rész volt hasonló nehézségű. Most ha ide eljövök vissza. Itt volt... Már megint itt lógnak te. Megint rám fognak támadni. Takarodj már innen. Zöld. De tűnik. Ne védekezz. Adott még zöldet. De van még ott fent, van még fent. Na ne dobálj el egyszer a késekkel. Mindjárt megyek fel hozzátok, ne aggódjatok. Jövök már. Ne az oszlopot lőjük. Ez volt az utolsó. Na akkor visszajövünk ugyanide. És akkor megnézzük, hogy amit felvettünk. Hogy az ide jó-e. Tényleg a Devil May Cry-ban ilyen volt a harcrendszer. Figyeljetek csak. Lokkolod az ellenfelet, és akkor lehet a hátra gombokkal így felfelé ütni. Értem. Nem ez kell, nem ide kell jönnöm. Akkor viszont hová? Ha nem ide kell jönni, akkor várjál csak. Persze, hogy újra spawnol mindegyik. Nézzük csak. Aha. Ez az. Jó van, van itt kombó, csak rá kell jönni. Na, szóval, akkor eljövünk ide. Persze. Lőd. Thundershock. És vannak acsik is a játékhoz, de jó. Anyádak? Ez, jó van, milyen darát lerendeztünk már. Na erre van térképben, azt mondja, hogy oda kell menni. Tehát megint vissza kell jönni ide, ahol a kardot felszedtük. Miért? Jaj, mert az igazságbottyát ide kellett elhozni. Ó, értem. És ezzel vége is a következő missionnak. Ó, igen, hasznos a térképet nézni. Tehát nem árt. Akkor
megint mentünk, mert miért ne? Felülírjuk az előző mentést. Az tökéletes. És akkor következő küldetés, megnézzük még. Azt mondja, várjál. Igen, azt mondja... Igen. Srácok, bárki bármit mond és lenéz érte, én az easy módot bekapcsolom, mert ahhoz nem kell két gombot nyomni a lövéshez. Ja igen, és ez a döntésem nem vonható vissza, tehát ezt, hogyha most én itt átállítom, ez a játék végére végig igaz lesz, ezt nem lehet visszaállítani. Jó, bánja fene. Megnézzük, hogy power up van-e. Alastort nézzük, lehet 350-ért lehet. Illetve van még 500. Hát, 507-ből már semmit nem lehet, exit. Jó. Az Alastor tudtuk a kardot fejleszteni, akkor mission start. És rögtön harccal fog kezdődni, de jó lesz. Mi? Ezek mik? Ezek a zenék, ezek annyira durván jók. Van egy ilyen tábla. Ez a előző pályán az oroszlános kapuhoz kell. Oké. Jó. És akkor ezt nem is tudom felvenni innen? Nem. És akkor már csak egy gombot kell nyomni, és akkor tudok lőni, illetve, hogyha folyamatosan nyomom az X-et vagy a B-t, akkor nem kell nyomogatni, hanem elég, hogyha nyomom folyamatosan a folyamatos tűzhöz. Tökéletes! Na hát akkor kimegyünk innen. Erre. Ó, rá kell érezni erre a játékra nagyon. Na nézzük. Ez a híd, ez talán a trailerben benne volt. Vagy a képekben láttam, de valahonnan ismerős nagyon. Itt vannak ilyen kis orbik. Ezt felvesszük, ezt is felvesszük, ezt is, meg ezt is. Ide eljövünk. Azt mondja a színvonal, igen. Valami misztikus erőt érzünk. És még nem értjük, hogy mi ez. Jól van. És itt van egy ilyen oroszlán fej. Ja, itt mondja az oroszlánfej, hogy vissza kell térni a oroszlánfejes ajtóhoz. Jó, akkor menjünk vissza. Oké. Ugye, ahol egyszer meghaltam. Most itt mi is történik? Leesünk. Hova? Ez mi? Hova is érkeztünk le? Mi kell? Nem lehet átlőni rajtuk? Aha. Várja, ezt támadni fog. Ne? Oké. Oh. Hülye csontvázak. És akkor átjutottunk vissza. Aha, oké. És akkor most kell oda mennem a tábláért. És ezt az előbb miért nem lehetett elvenni? Na. Igen. Jó. És valami már megint történik. Ez egy kurva nagy pók. Boss time.
Jézus, már 7 óra van? Szent a GTA-zik, azt nézni kell. Szóval még egy kis... Igen. Boss time. Szóval milyen nagy meglepetés. Imádom a Devil May Cry-nak a zenét. Hoppá! Aha, ilyen lagok azért előfordulnak. És ha lövöm, attól fogy az élete, vagy csapdosnom kell. Aha, a fejé. Mi? Anyádat? Anyád? Aha. Na várjál csak. Na melyikünknek fogy előbb az élete? A tié? Ne fasz! Hát milyen király volt már. Megvan az első boss. Ez az. És most? Kapunk egy csomó minden jóságot. És akkor most kell valahova visszamenni ahhoz a ajtóhoz, ahol az oroszlán fej volt. Csak hát persze vége van az első pályának. Arrlfóbia. Kaptam teljesítmény Steamen. Na jól van. Ezért nem könnyű játék. Mondjuk nem is tudom, hogy mit vártam egy Devil May Cry-tól. Elmentjük ezt az állást. Így. Igen, felülírjuk. Yes. Már 39 perc, 59 másodperccel játszunk. Legalábbis a játék azt írja. Viszont srácok, én arra gondoltam, hogy ez a videó ez legyen ennyi. Remélem, hogy tetszett. Ha igen, akkor csapassatok egy lájkot, és ne felejtsetek el feliratkozni sem. Mert megjött a kedvem a Devil May Cry-hoz, egy jó kis kaszaboláshoz, és több mint valószínű, hogy én ezt a HD Collection-t végig fogom játszani a csatornán. Úgyhogy várjátok a következő részt, mert nem sokára jelentkezem vele, de hát addig is sziasztok!